Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő 48 óra. Szokás szerint 1-es csoport és 2-es csoport. És fogjunk is hozzá, lássuk, hogy az 1-es csoportot választóknak mit mutatnak a lapok, mi az, amit megtudhatunk a következő 2 nap eseményeiből, energiájából, vagy éppen arról, amiről a lapok beszélnek. Tehát az 1-es csoportot választóknak milyen fontos üzenet érkezik, mi történik a következő 2 napban. Az 1-es csoportot választók szó se róla, azért ez gyönyörű. Kijött a torony, a szeretők, a császárnő, az élvezet lapja, mint a kelyhekhatos, és a kardok ásza. Az egyetlen jó dolog, hogy ebben a pakliban a torony nekem nem egy olyan nagyon végzetes jelentéssel bír, mint a másikakban, hanem sokkal inkább egy olyan nagy alapokat megrengető változást, ami egyfajta pozitív beindulást is takar. Mert én nekem ezzel a toronynál a nap, mint az egyiptomi részeme, és a rakétának a lángja, ahogy begyújtják a rakétákat. Tehát ez az, ami én nekem ezen az ábrázoláson átjön. Ugyanakkor itt van a kígyó, ugyanakkor itt van a sas, aki pedig egy gyógyító minőséget, egy pozitív változást jelez. Tehát ha megnézitek, és megmutatom közelebbről, tehát ez a torony, ez nem tragikus, sokkal inkább tüzes, piros, sárga árnyalatú, ami jobb benyomást kelt, már maga a kép is. Úgyhogy nem kell félni, nem túl rossz dolgok következnek, pedig, ugye, az első 3 lap az nagy arkánum. A torony, a szeretők, a császárnő, ez mind nagy arkánum. Vagyis azt jelenti, hogy akik ezt a csoportot választották, számukra olyan események következnek, onnantól kezdve, hogy megnézik a videót, onnantól kezdve bármikor megtörténhetnek ezek az események, akár belsőben is, amelyek sorsfordító erővel bírnak. De nem csak sorsfordító erővel bírnak, hanem ami olyan események, amelyek nem kikerülhetők. A torony ezt is jelenti, hogy nem kerülhetők ki ez a dolog, de ez a 3 nagy arkánum itt megjelent, az is ezt mutatja. A szeretők lapjával egy olyan döntési helyzetről is beszél, ahol az érzelmek kerülnek előtérbe, a fehér és a fekete érzelem, a jóság és a sötétség, a tisztaság és a mocsok. Tehát ez a torony, ez tulajdonképpen ennek a kettősségnek a megszüntetése miatt, ennek a kettősségnek a elhagyása, befejezése miatt következik be. És itt a császárnő energiájával pedig azt érzékelem, itt van a hattyú, itt van a pajzs, tehát hogy ott is ott van ez a kettőség, amiről itt
a szeretőknél beszélek, tehát ott a tisztaság és a védekezés, a nap és a hold, és ennek vet véget ez a torony, hogy ennek a kettősségnek valószínűsítem, inkább így mondom, hogy a bennetek lévő bizonytalanságnak, ingadozásnak vet véget ez a torony esemény, de az élvezet lapjával én egyben azt is érzem, hogy ez egy nagyon pozitív, nagyon kellemes körülmények között fog bekövetkezni. Tehát inkább úgy mondanám, hogy jószerével átcsúsztok ezen a kettősség elengedési procedúrán, mert közben nagyon jól érzitek majd magatokat, és amikor elérkeztek ide a kardokásza energiához, vagy megéléshez, hogy húha, mi történt, tehát amikor egy ilyen ráeszmélés történik, akkor felidézve jut eszetekbe az, hogy ja, tényleg, ez megtörtént. Tehát, hogy itt én ezt sokkal inkább úgy érzem, hogy lesz majd valami olyan dolog, így menet közben párhuzamosan a hétköznapi életetekkel, aminek az eredményeképpen valami rácsodálkozás élmény következik be valamikor, és ez nem biztos, hogy a 2 napban, csak inkább később érzem sokkal ezt az egészet. Tehát valamikor ez a rácsodálkozás élmény lesz az, ami tudatosítja bennetek azt, hogy ja, hogy ezen túl is jutottam. Hát észre se vettem. Szóval valahogy így érzem ezt az energiát most itt, hogy egy ilyen lesz. Tehát, mint mondtam, a toronytól ebben a pakliban meg pláne nem kell félni, mert én ezt így nagyon pozitívnak tapasztaltam meg mindig is, amikor ez itt kijött, úgyhogy változást hoz, nagy változást hoz, de nem kellemetlen, nem nehéz változást, egy olyat, amit lehet élvezni. Hát, én kívánom, hogy így legyen számotokra, mindenkinek. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnézitek. Köszönöm a lájkot, feliratkozást, a véleménynyilvánítást, a videó megosztást. A 2025-ös évi előrejelzés is föl van rakva, azt is meg lehet nézni. Talán van összefüggés, találtok összefüggést a jelenlegi kirakás és a 2025-ös, mert, mint mondtam, ez a kardokásza momentum, ez nem feltétlenül most fog bekövetkezni, és nincs már olyan messze a 2025, hogy esetleg például nálatok indul egy ilyen felismeréssel, mert emlékeim szerint volt, akinél ilyen felismeréssel indul az év, és talán éppen ti vagytok azok, akiknél ez így történik, és onnantól kezdve folytatódik másképp. Úgyhogy minden jót kívánok nektek, sziasztok! Wow! És akkor nézzük azt, hogy a 2-es csoportot választóknak milyen üzenet érkezik, mi történik a következő 2 napban, mi az, amire számíthatnak a 2-es csoportot választók, mire számíthatnak, mi történik. Lássuk, a 2-es csoport részére mi érkezik. Ez egy sorsfordító hétvége, úgy tűnik számomra, mert itt a 2-es csoport számára kijött a világ, a botok 2-ese, az uralkodónő, a szerencsekerék és a botok királya. Tehát 3 nagy arkánon van az 5-ből, ami azt jelenti, hogy tényleg egy sors átalakító hétvége.
főleg úgy, hogy úgy kezdődik, hogy világ. Tehát, hogy le tudtok zárni valamit lehetséges, hogy csak magatokban, lehetséges, hogy a belső világotokban, vagy önismeret hatására most valami megvilágosodás történik, tehát, hogy ráébredtek arra, hogy jaj, hogy mit csináltam éveken keresztül, vagy miért így viselkedtem. Szóval, mert hogy a botok kettese az azt mutatja számomra, hogy az már egy jó ideje meglévő dolog, amit most sikerül nektek végre lezárni. Ez jelent egy olyan dolgot is, hogy egy karmikus kört tudtok lezárni, tehát egy olyan kapcsolódásnak tudtok pontot tenni a végére, ami már jó ideje megvolt. És ez nem biztos, hogy azt jelenti, hogy magát a kapcsolatot zárjátok le, hanem egyfajta viselkedési mintát tudtok most befejezni. Például, ha mindig újra és újra hasonló kaliberű vagy karakterű személyeket vonzottatok az életetekbe. Erre szokták mondani gyakran azt, hogy miért a hülyéket vonzom be mindig. Na most egy ilyen típusú energiát tudtok esetleg most lezárni, amikor, mert hogy ráébredtetek arra, hogy a ti biztonságérzet hiányatok vonzotta be ezeket az embereket, mert ti ezen a szinten rezegtetek is, csak ilyen típusú embert tudtatok bevonzani. Viszont abban a pillanatban, hogy az uralkodó női minőségeteket már kezditek elérni, vagy vannak olyan pillanatok, vannak olyan időszakok már az életetekben, amikor képesek vagytok ebben az energiában létezni, akkor már nem úgymond az idiótákat vonzátok, mert ez egy teljesen más energiaszint, rezgésszint az uralkodónő, mint egy érmékapródja, vagy egy botokapródja. Tehát mint egy botokapródjától egészen más rezgésszintű egy uralkodónő szintje, és ennek megfelelő rezgésű kapcsolatot is vonz be. És itt a szerencsekerék az, amelyik meg azt mutatja, hogy ha ti képesek voltatok elérni ezt a szintet, még ha időlegesen működik ez a rezgésszint, akkor is a sors támogat benneteket, és most lendít egyet az életeteken. Lezárjátok, mert azt a kört, mert már éppen itt volt az ideje, mert elértétek ezt a rezgésszintet, és akkor erre azt mondja az univerzum, az égiek, bármi, amiben hisztek, hogy akkor megérdemeltek egy kicsi jót, egy kicsi ösztönzést, és segítek nektek. És egy botok királyával. Tehát ő nem egy apród. Ő egy király, hasonló, mint az uralkodónő. Nem tud még mindent, mint az uralkodónő párja, de ő már egy király minőség, tehát a rezgésszintben már szinte egy szinten vannak, és én határozottan azt érzem, hogy ebben a 2 napban, ami előttünk áll, vagy előttetek áll, ez a lezárás lesz a legjelentősebb, méghozzá egy nagyon régóta meglévő olyan karmát lehet letenni most, aminek a megoldásának a kulcsa abban van, hogy ti képesek vagytok felülemelkedni olyan viselkedéseteken, életmódotokon, olyan hozzáállásotokon, ami az élethez való hozzáállás, hogy ezt eredményezi, hogy egy karmát meg tudtok oldani, egy feladatot, egy életfeladatot túl tudtok lépni. És ehhez megjön a segítség is, megjön a jutalom is, így a botok királyával. Még azt nem mondom, hogy a botok királya most megérkezik, tehát nem ebben a 2 napban, azt hiszem,
határozottan később érzékelem ezt, de a szerencsekerékkel azt látom, hogy mindenképpen lesz valamilyen pozitív jutalom ezért a hősies munkáért, amit itt előmutatnak a lapok. Úgyhogy akik a 2-es csoportot választották, nekik az a jó hír erre a következő 48 órára, hogy a belső fejlődésükben, de akár lehetséges, hogy egy külső körülménynek a hatására képesek lesznek azt mondani, hogy na, ennyi volt. Tehát, hogy itt én itt meghúztam a határomat, és én ezt már nem engedem meg. És egy ilyen mondat, egy ilyen cselekedet elegendő ahhoz, hogy ezt a világ állapotot el lehessen érni, egy karmát le lehessen zárni, és megéri, mert hogy itt meg is jön utána majd a jutalom, de az majd később. Ehhez kívánok mindenkinek nagyon sok erőt, kitartást, és köszönöm, hogyha itt vagytok, megnézitek a videót, és lájkoltok, feliratkoztok, meg megírjátok, hogy ha sikerül ilyet tenni, vagy ilyen valamilyen megélésetek van, azt is megírjátok. És tényleg mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!